magyar hangok. Szilágyi Csenge, Horváth Illés, Bence Ilona, Szacsvai László, Bozsó Péter, Bogdányi Titanilla, Besenci Árpád, Trokán Nóra, Szatori Dávid, Igó Éva, Farkasházi Réka, Tóth Enikő, Földes Eszter, Mészáros Béla, Tornyi Ildikó, Makrai Gábor, Barcs Kata, Csifó Dorina, Beregi Péter, Rubol Dödön, Tasnádi Bence, Rosta Sándor, Tímár Éva. Magyar szöveg Seres Bernadett és Szatmári Bence. Hangmérnök Nikodém Norbert. Vágó Baja Gábor. Gyártásvezető Derzsi Kovács Éva. Szinkronrendező Hornyák Mihály. A szinkront a TV2 csoport megbízásából a Masterfilm Digital készítette. Piszkos pénz, tiszta szerelem. Mit akartok tenni velem? Elküldünk az utolsó utat. Eresz! Elég! Ne! Elment az eszed, Ömer! Kihasználod, hogy nem tudok közbeavatkozni az üveg túloldaláról. Megtudtunk már valamit Nilüferről? Még nem, ráadásul most teljesen egyedül vagyok. Hello, már csak egy óránk van, kifutunk az időből. Árda, hol van? Honnan tudnám, veled volt utoljára, Ömer. Amikor tájárért mentünk, kapott egy üzenetet Ipektől és elviharzott. Azóta nem is jelentkezett. Nekem is mondta, hogy Ipekkel van dolga, de nem veszi fel a telefonját. Bravo, gratulálok! Tudjuk, hol van a kocsi, amelyikkel elvitték Nilüfert? Egy ideig tudtuk követni, de ahogy azt már megszokhattuk, bement egy parkolóházba és elvesztettük a nyomát. Most akartam megkérdezni, van-e valami fejlemény, de valószínű, hogy átszálltak egy másik autóba. Elég nehéz lesz biztosra tudni, mert nagyon nagy volt a forgalom. Pelo, nézd, ez most élethalál kérdése. Kérlek, menj és sürgesd egy kicsit a többieket. Vizsgáljátok át az összes autót, ami azóta elhagyta a parkolóházat. Találnunk kell valamit, ami elvezet Nilüferhez. Különben minden hiába, és Tajár győz. Ömer, ugye nem akarod elengedni Tajárt? Ugye meg sem fordult a fejedben? Nézzétek át a felvételeket, és hív fel, ha van valami. Elif, Nilüfer nem olyan szívos, mint te. És babát is vár. Mit tegyük, Istenem? Segíts, kérlek. Van valami hír? Még semmi. Üljetek le, van egy kérdésem. Ha egy órán belül sem találunk semmit, ami nyomra vezetne, segíthetek nekem? Hát persze. Megszöktetem Tajárt. Azt nem teheted. Túl sok mindent áldoztunk fel azért, hogy végre elkapd. Nem dobhatsz ki mindent az ablakon. Biztos van más megoldás. Elif, Tajár egy pszichopata. Nem érdekli, hogy hány ember életét veszi el. Ha Peli nem talál rád, lehet, hogy már te sem élnél. Nilüfer csak ránk számíthat. Ha Tajár megöli, azzal rajtatok rajtam, és Fátin is végre beteljesíti a bosszúját. Szerinted tényleg képes lenne rá, hogy megölje? Csak annyit tudok, hogy az ő kezében van az irányítás. Elif, biztosra kell mennünk. Nekem az a legfontosabb, hogy a szeretteimnek ne essen bántódása. Hogy védve legyenek. Nilüfer az én húgom is. Nem hagyhatom, hogy baja essen. Bármibe kerüljön is. Megvédem Nilüfert, még ha el is kell engedjem Tajárt. Köszi, Kalambó. De ez maradjon köztünk, még Pelónak se szóljatok.
Viszont ez nem azt jelenti, hogy a maradék egy órában ölbetett kézzel fogunk ülni. Kicsit maradjatok még. Lenne hozzád még egy-két kérdésünk, Elif. Aztán elmehettek. Igen. Igen. Igen, rendben. Köszönöm szépen. Remek. Elintéztem a repjegyeket Lisszabonba vasárnapra, ahogy kérte. Nagyszerű. Figyelj ide. Ma Suhaliban töltöm az éjszakát a néhai férjem házában. Kérlek, készítsd össze a ruháimat. De senki nem láthat, megértetted? Hozz szépen ide mindent. Arról se beszél senkinek, hogy hol töltöm az éjszakát. Megegyeztünk? Amit csak szeretne Nedret néni. Elif, el tudnád mondani, mire emlékszel az emberekből, akik elrabolták Nilüfert? Minden olyan gyorsan történt. Korom sötét volt, nem is láttam semmit. Elif, gondolkozz. A legkisebb részlet is sokat segíthet. Elif, neked mindig is nagyszerű volt a megfigyelő képességed. Minden apróságra felfigyelsz, kérlek, próbálj emlékezni. Rémlik valami. Az egyiknek volt egy heg a homlokán. Milyen heg? A homloka közepétől. A szemöldöke felett egészen a bal halántékáig húzódott, jó mélyen. Nagyszerű. Szép megfigyelés. Jó, de ez tényleg le tudja szűkíteni a keresést? Majd körbe kérdezünk, Peló. Hát, ha látta valaki. Halló, Ömer? Fati vagyok. Megvan már Nilüfer? Még nincs. De lett egy kisebb nyomunk, és azt reméltük, hát ha tudsz segíteni. Mi az? Mit találtál, mond? Elifnek eszébe jutott valami az egyik elrablóról. Egy heg van a homlokán a közepétől a bal halántékáig. Ismered? Szóval egy heg. Mehmet! Mehmet Bastan! Mehmet Bastan. Mehmet Bastan. Biztos ez? Teljesen. Láttam, amikor Tájár megsebezte, régóta az embere. Rendben, köszi. Ömer, találd meg őket. Nilüfert és a fiamat. Hozd nekem őket vissza épségben, és bármit megteszek. Bárcsak pár nappal előbb ígértél volna ilyet. Ha az elejétől rám hallgattál volna, a fele sem történik meg mindennek. Nyomon vagyunk, szerelmem. Megtaláljuk Nilüfert. Az előbb azt mondta, te is a húgodnak tekinted Nilüfert. Ennyi minden után, az összes hibája ellenére testvérednek fogadtad. Köszönöm szépen. Te tanítottál meg megbocsátani. Én viszont nem vagyok ilyen jó indulatú, mint ti. Tőlem ne várjátok, hogy úgy csináljak, mintha mi sem történt volna. Megvan a cím. Hadd nézzem.
Remek. Gyerünk, Peló, igyekezzünk. Ashley, drágám, átviszlek titeket egy rendes szobába. Gyertek! Francba vagy, Árdá? Merre vagy? Filiz asszony, egy nyomozó szeretne beszélni. Köszönöm, innen már intézem. Jó napot, hölgyem. Igen? Miben segíthetek, uram? Tudja, hol volt Nedret asszony dél körül? Miért akarja tudni? Önt az ne érdekelje. Hol járt Nedret asszony? Itt voltunk ketten. A titkárnő nem ezt mondta. Azt mondta, 2 órára elment. Hát azért, mert elmentünk ebédelni. Hová mentek? A rakparton sétálgattunk. Csináltam pár szendvicset, és megebédeltünk a padon. Tudja, hogy most hol van? Fejfájásra panaszkodott. Azt mondta, elmegy sétálni. Nem mondta, hogy merre megy. Rendben van. Beszélnem kellene vele. Szóljon, ha visszaérkezett. Rendben, értesítem. Árda úr! Én is kérhetnék öntől valamit. Lenne kedves megadni nekem IPEC nyomozó telefonszámát? Miért kell önnek IPEC száma? Mindegy, majd megoldom. Nem fogja. IPEC-et elvesztettük. Megölték. Hová mész? Keresni a húgomat. Bilincset és pisztolyt ne adjak hozzá. Nem kockáztathatjuk, hogy bajod essen. Elif! Ömer! Nem küldhetsz haza, felfogtad? Megyek veletek. Elif, ne kelljen még miattad is aggódnom, kérlek. Akkor ne aggódj! Ígérem, nem leszek útban. Te csak végezd a munkádat, kérlek. Csak ott akarok lenni Nilüfer mellett. Jól van, maradj csak. Persze. Nem hiszem el, hogy ilyen makacs vagy. Nagyszerű, remek! Az nem lesz gond, ugye? Ne aggódjon, elintéztük. Na és kiderült már, miük van ellenem? Még nem mondta az ügyész. Akkor húzza ki belőle. Nem tudná önállóbb lenni? Tudni akarom, milyen van Ömernek. Azt, hogy mit adott oda neki a fia. Derítse ki nekem. Rendben, uram. Legalább arról gondoskodott, hogy Nilüfert ne találják meg? Nem fogják. Viszont telefonált a börtönigazgató. Fati elkotyogta az emberünk nevét Ömer Demérnek. Ezért megtettünk minden óvintézkedést az ügyben. Ha valahogy mégis elhibázta, nem éri meg a következő ügyfelét. A rendőrségtől jöttünk. Mehmet Bastánt keressük. Nincs itt. Ön milyen kapcsolatban áll vele? A testvérem, miért? Nézze, muszáj beszélnünk a testvérével. De hát, már vagy 10 éve nem láttam. Nem beszélünk egymással. Sajnálom. Ki az, Torul? Csak nem Mehmet! Maradj ki ebből! Csend legyen! Már rég nem hallottunk felőle. Nem láttuk. Rendben van. Itt a névjegyem. Hívjon fel, ha esetleg mégis erre járna. Akkor mehetünk tovább, nincs itt az emberünk. Ömer, ne mondd, hogy nem láttad, hogy hazudik. Srácok, menjetek vissza Pelinnel az őrsre.
Mit csinálsz, Ömer? Minden rendben? Akkor menjünk. Szállj be, elmegyünk. Miért küldted el Pelét? Nem hallgatjátok ki a pasast? Ömer, miért nem válaszolsz? Mit csinálsz? Eloékat azért küldtem el, hogy legyen valaki Tajár közelében. Ami pedig őt illeti, még szép, hogy hazudott. Akkor miért nem gyanúsítottad meg? Mert nincs rá időnk. Felesleges, úgysem beszélt volna. Viszont ha szerencsénk van, akkor kijön és elvezet minket Mehmedhez. De amíg itt ücsörgünk és várunk, lehet, hogy megölik Nilüfert, Ömer. Még van fél óránk. Várhatunk még egy kicsit. Ha az űrge negyed órán belül sem jön ki, akkor visszamegyünk az őrsre. És ahogy ígértem, megszöktetem Tajárt. Jó Istenem, könyörgök ad, hogy ne essen semmi baj a Nilüfernek, kérlek. Kérlek, segíts rajta. Nézd csak, Elif, nagyszerűen csináltad. Úgy tűnik, meghallgatták az imáidat. Le! Hagyjatok! Hagyjatok, ne! Mit akartok tenni velem? Híres lesz. Egy legenda. Várj még, hozom a kamerát. Mégis milyen emberek vagytok ti? Nincs bennetek egy csak lelkiismeret sem. Gyereket várok. Kérlek, ne tegyétek ezt, ne bántsatok. Egyikőtök meg sincs lánya, vagy akár egy testvére. Könyörüljetek rajtam, könyörüljetek a kisbabával, kérlek, ne bántsatok. Egy semmi vagy. Holnapra el is felejtem az arcodat. Hogy mit teszünk? Először szépen agyonlőnek. Aztán mehetsz a gödörbe. Nálunk ez a könyörület. Fel tudtad venni? Most pedig mondj el egy imát. Ahmed Denizer és Szibel Ándács meggyilkolásának parancsát ön adta ki cinkosának? Bizonyos Hüszein Demirnek? Ennyi hát. Milyen ember az, aki parancsba adná a legjobb barátja meggyilkolását? Hogy gyanúsíthatnak ilyen szörnyűséggel? Figyeljen, nyomozó. Maga nekem egy nagyon rokonszenves hölgynek tűnik. Viszont úgy érzem, hogy mindig háttérbe szorítják. Nem hagyják érvényesülni. Mindig Ömer Demir árnyékában marad. Maga egy nagyon erős nő. Ne hagyja, hogy befolyásolja magát az a fiú. Álljon ki magáért. Persze tudom, milyen meggyőző tud lenni. Ha nem tartja valaki kordában, azt fogja híresztelni rólam, hogy miattam tört ki a második világháború is. Nincs igazam, kedves ügyvéd úr? Ezek mind csak feltételezések. Az ügyfelem nem köteles válaszolni. És mi van azzal az esettel, hogy megrendezték Hüszein Demir halálát, és Elif Denizerre fogták? Azt is ön tervelte ki? Most.
Nem tudtam, hogy ilyen rossz híremet keltik ezen a kapitányságon, ha nem tudnám, hogy csak találgatnak, meg is értődnék. Ön mit szól ezekhez a kitalációkhoz? Meg is jött a parancs. Isten bocsássa meg a bűneidet. Menj oda! Nilüfer! Minden rendben! Jól vagy! Jól vagy! Nilüfer! Jól vagy! Nilüfer! Szóval még mindig szeretné, hogy itt ücsörögjünk, hölgyem, bár jól elbeszélgetünk, én már szeretnék járni egyet, drága nyomozó. Tessék! Rendben, értem. Jól van. Tudja ön, hogy mi az emberek legnagyobb ellensége? A gőg. Sosem lenne szabad ennyire elkényelmesednie, mert ha az ember átadja magát az önteltségnek, nem lesz elég elővigyázatos. Szerencsétlenségére ön a legönteltebb ember, akit valaha láttam. Azt hiszi, hogy lángelme, legyőzhetetlen, erős. Úgy érzi, bármit megtehet, nem? És hogy a tetejéért sosem kell vállalni a következményeket. Igazság, törvények, semmi nem állíthatja meg. Csak az a gond, hogy az önteltsége teljesen elvakította. Viszont mindenki gaztettére van egy orvosság. Az önére ömer. Most kíváncsi lettem, mihez akar kezdeni? Ha megtudom, hogy te baltáztad el, én foglak kivégezni. Tehát kezdjük előről, ha szeretné. Tehát Ahmed Denizer és Sibel Andacs meggyilkolását. Ön adta parancsba? Állj oda! Már majdnem meghúzta a ravaszt. Már vége. Itt vagyok veled. És Ömer is. Le fogják csukni őket, többé már nem bánthatnak téged. Nilüfer! Ezt a kettőt rátok bízom. Őt pedig vigyétek kórházba, hogy ellássák a sebeit, de ahogy jobban lesz, őt is vigyétek a többihez. Hál' Istennek! Hál' Istennek! A baba! Mi van, ha valami baja esett a babámnak? Lehet, hogy a stressz miatt történt vele valami. Jól vagy, Hugica. Elif, a biztonság kedvéért menjetek be vele a kórházba. Addig én kikérdezem őket. Hosszú lesz. Ne várj meg. Persze, csak ha hazamész.
Hová is mennék, szerelmem? Hisz az az otthonunk. Betartottad a szavad. Megmentetted a húgom. Nem tudom, hogy háláljam meg. Elég, ha szeretsz. Mondtam, hogy pihenésre van szükségem. Mi olyan fontos, ami nem várhat? Csak aggódtam. És... És mi? Miután elment az irodából, egy rendőr jött, hogy beszéljen önnel. Egy rendőr? Mégis ki? Tudja, Ömer egyik nyomozótársa, Árdá. És egyben a legjobb barátja. Igen? Kérdezte, hogy hová ment. Ja, Istenem! Nem mondta, hogy mi a probléma? Az érdekelte, hogy hol volt ebédidőben. És mit mondtál? Hazudtam neki. Azt mondtam, a parton voltunk, sétálgattunk, aztán együtt megebédeltünk egy padon. Ezután azt mondtam, nem tudom, hová ment később. Jól van. Jól csináltad. Ugye nem került semmi bajba, Nedret néni? Ha történt volna valami, elmondaná, ugye? Drágám, figyelj rám. Néha megesik, hogy a családunkért hatalmas áldozatokat kell hoznunk. Tudom, hogy benne teljes mértékben megbízhatok. A segítségedet kérném. Számíthatok rád, ugye? Bármiben. Új életet adott nekem. Halálomig ön mellett maradok, és bármit megteszek önért, hálám jeléül. Drágaságom. Lát már valamit? Hm? Szólaljon már meg, jól van a babája? Ez az ő szíve. Bizony. A szívverése. A babával minden a legnagyobb rendben. Semmi rendellenesség. Nézzétek csak! Azok a pici ujjai, nem mondjátok, hogy nem, mert látom, sőt, üzen is velük valamit, kecsesen felénk tartja őket, és azt mondja, igen, én leszek a legújabb Deniszer gyerek. Nilüfer, egy pici csodanő a hasadban. Ahogy mondtam, nincs semmi ok az aggodalomra, de a biztonság kedvéért elvégzünk pár vizsgálatot. Azonnal szólok a nővérnek, hogy végezze el a vérvételt. Addig felkelhet. Köszönöm. Ha lány lesz, Elifnek fogom hívni. Elnézést. Én talán nem vagyok elég nagyszerű. Inkább Asli Elif legyen. Egészséges legyen. A név nem számít. Ráér, miután megszületett. Komolyan mondtam. Elif lesz a neve. Olyan sok rosszat követtem már el ellened. És őszintén szólva, ha belegondolok, sem tudom, hogy miért tettem. Viszont te végig szerettél. Mindig próbáltál visszaterelni a helyes útra. A végsőkig a testvérednek neveztél. Nem is tudom, hogyan hálálhatnám meg neked, nővérkém. Nem tudom, hogy mindennek tudsz-e bocsátani. De azt tudom, hogy nagyon szerencsés vagyok, hogy olyan nővérem van, mint te. És mindig is te leszel a legjobb dolog az életemben. Testvérek vagyunk. Biztosan tudom, hogy a helyemben te is ugyanúgy kiálltál volna mellettem. Bár
Bárcsak olyan erős lennék, mint te. Bárcsak elmondhatnám. Kérem, váradjon a laborba, asszonyom. Tessék, ez az öné. Addig nem nézhetitek meg, amíg Nilüfer meg nem gondolja magát, és Asli Elif lesz a neve. Jaffer, kérlek, vigyél te át a kihallgató szobába. Már is megyek, csak elintézek valamit, jó? Nagy örömmel fogom szürcsölgetni teját Dündár előtt. Mi az, barátaim? Pelo. Miért sírsz? Ömer. Bátyám. Amíg Nilüferrel foglalkoztál, nem akartam elmondani. Pelin is még csak most tudta meg. Bátyám. Ipek. Nagyon sajnálom. Majd meglátjátok, én leszek a legszuperebb nagynéni, és engem fog imádni a legjobban. Fogadunk? Hm? Ja, oké, tessék. Vedd el, de még nem zártuk le ezt a témát. Nem veszi fel a nénén, ki van kapcsolva. Tipikus. Vagy otthon felejti, vagy lemerül, vagy nem hallja. Hagyd csak. Ma este úgyis ünnepelni fogunk. Lányok, végre, végre. Tájár Dündár nem tud már többet ártani nekünk. Nem tudom, nekem rossz előérzetem van. Szerintem még nincs vége. Csak elfelejteted, milyen felszabadultnak lenni. Menjünk át hozzátok, igyunk egy kávét. Jól van, de te főzöd meg. Rendben, nem bánom. Olyan finom lesz, hogy elmegy a kedvedes írástól. Lányok, megegyeztünk arról, hogy nem fogunk titkolózni. Úgyhogy szeretnék elmondani nektek valamit. Hisz nagyon jól tudom, hogy előbb-utóbb úgy is rájönnétek. Meg akarom látogatni Fatit, hogy megmutassam neki a babánkat. Ezután senki ne hívjon engem bolondnak, jól van? Nilüfer mellett én labdába sem rúgok, önveszélyesebb, mint én valaha. Mit tehetnék, Asli? Nem irányíthatom a szívemet. Akkor majd a szívedet ráncigálom meg egy kicsit. Most szépen elmegyünk és megiszunk egy kávét, jól van? És többet egy szóval se említsd meg azt a szemétládát. Hogy felejtettél el mindent, amit veled tett azok után, amit Elifnek mondtál a kórházban? Miért véded? Teljesen elment a maradék eszed is! Hagyd! Felnőtt nő, hadd csináljon azt, amit szeretne. Figyelj, Asli, teljesen megértem, hogy dühös vagy rám, igazad van, tényleg. De nem tehetek mást. Még mindig szeretem őt. Nagyon sajnálom, tényleg. Nem direkt vagyok ilyen. Majd később találkozunk, jó? Hát már sosem fog megjönni az esze, Elif. Te elhiszed ezt? Esküszöm, legközelebb megíratok vele egy IQ-tesztet vagy valami. Neki lenne szüksége valami gyógyszeres terápiára, nem nekem. Szerelmes. Talán hamarosan te is az leszel. Akkor majd végre megérted. Ha ez a szerelem, akkor inkább nem kérek belőle. Az egyetlen szerelmeim ti vagytok és a fiam. Na és a születendő baba. Megvagy a felmosással, Melike? Sajnos nem. Még van egy kicsi.
Csak tartok egy kis szünetet. Aztán megyek és felsöpröm az udvart is. Elmehetek, anya? Mégis hová? Csak sétálok egyet, és átmegyek egy osztálytársnőmhöz. Demet, holnap vizsgázol. Ki ez az osztálytárs? Vagy mész, és szépen tanulsz holnapra, vagy segíts takarítani. Hogy tudsz úgy tenni, mintha nem lenne semmi dolgod, te lány? Csak szeretnék pihenni egy kicsit. Hagyd már azt a lányt, Melike. Hadd tartson ő is egy kis szünetet. Jövök hamar. Vigyázz magadra! Demet! Ne hazudj nekem, lányom! Hová mész? Figyelj ide! Tudom, hogy mindketten komolyan gondoljátok. De már nincs itt az apád, hogy megvédjen. Úgy sem akarnám, hogy olyan ember védjen meg, mint ő. Te apánk helyett is gondoskodsz majd rólam, Hassáról és Burhánról is, mert nagyszerű anya vagy. Lányom, köszönöm szépen, hogy megbízol bennem. Én egy randin voltam az esküvőm előtt. Semmit nem értek az ilyen szerelmi légyottokhoz, meg flörtölgetéshez. Hívj régi módinak, hívj, aminek csak akarsz. De hogy bízhatnálak rá egy olyan férfira, akinek soha életében nem volt egy rendes munkája sem? És az emberek előítéletesek, pletykásak. A bácsikát sem örülne, ha megtudná. Arról nem is beszélve, ha nem vigyáztok, lehet becsúszik valami. Anyukám, na! Komolyan ezt nézed ki belőlem? Szerinted csinálnék én ilyet, mert sem csinálna? Nekem az mindegy. Akkor is tudnom kell, mik a tervei veled. Jöjjön át és beszéljük meg rendesen. Ha még erre sem képes, akkor viszont ne várd el, hogy a közeledbe engedjem kis anya látom. Még szóba sem jött, hogy megkéri a kezem, és nem te mondod mindig, hogy előbb végezzem el a sulit. Nem lenne egy kicsit még korai férhez mennem? A döntésem végleges, kislányom. Hívd át és beszéljünk. Tudni akarom, mit tervez. És igenis, kérje meg a kezed. Nem mászkálhatsz kézenfogva az utcán egy idegennel. Előbb legyen minden hivatalos. Üljetek le és beszéljétek végig, hogy mit is akartok. Ne nézz így rám, Demet. Engem is így nevelt az anyám. Őt pedig a nagymamád nevelte így. Mindennek megvan a rendje és módja. A mi családunkban pedig mindent a hagyomány szerint csinálunk. Hiába nézel így, kislányom. Értetted? Mehetsz. Nilüfer. Egy órájuk van. Jól vagy, ugye? Minden rendben van veled. Igen. Csak egy pár horzsolást szereztem. Ha történne veled valami, az egész világon bosszút állnék. A saját kezemmel folytanám meg Tájárt. Hogy meglátogattál? Akkor mégsem válunk el. Csak szerettem volna megmutatni. Nézd, ez itt a kisbabánk. Miután Ömerék megmentettek, elmentem ultrahangra, hogy megnézzék, minden rendben van-e vele. És jól van? Nagyon is. Remélem örökli majd a szőke hajadat, mert szerintem kislány lesz, és én teljesen elolvadnék, ha lenne egy szőke kislány. Kislány? Fogadni mernék, hogy fiú. Ezt honnan veszed? Csak apai megérzés. Apa kicsi fiacskája. Minden pénzem feltenném rá, hogy kisfiunk lesz. Nagyon féltem, hogy valami bajotok esik. Tudom. Hallottam, hogy segítettél a nyomomra jutni. Elif mesélte. Ugye együtt neveljük fel a gyerekünket, szépségem? Igen. Kértelek, hogy legyél Fáti, és meg is tetted. Én is betartom, amit ígértem. Megbocsájtottál. Várni fogok rád, amíg haza nem engednek a börtönből.